Zuan javaslatára a Majmok szigetére mennek, mely nem véletlenül olyan népszerű. Látványnak is gyönyörű. Amint megérkeznek, világjáróink egyenesen bevetik magukat a sűrűbe. Zuan és a családja azonban inkább a hajó biztonságát választja e kiszámíthatatlan teremtmények helyett. Egy kicsit félelmetes volt ennyi majom között, de azért érdekes élmény. Nyilván sokan ismerik ezt a helyet, nekünk ennyi elég is volt belőle. A sziget mintegy 100 majomnak nyújt megfelelő életteret. A hagyományos kínai orvoslás céljaira használják fel őket. Mire a nap nyugovóra tér, barátaink visszatérnek Kedbára. A nap eseményei pihentetően, inspirálóan hatottak rájuk. Így élőbb benyomásokat szerezhetünk. Míg ha csak szállodában lakó turisták vagyunk, semmit sem ismerünk meg igazán. Nagyszerű volt velük tölteni a napot. Csodálatos. Egész Dél-Kelet-Ázsiában nem éltem még meg ehhez fogható élményt. Igen, én is csak azt tudom mondani, hogy ez volt eddig a legnagyobb élményem. Lehet, hogy kevésbé lelkesen beszélnék erről a kirándulásról, ha a csoporttal maradunk, és turistaként csináltuk volna végig. Úgyhogy azt ajánlom mindenkinek, aki eljut ide, hogy sétáljon egy kicsit a parton, és próbáljon ismerettségeket kötni a helybéliekkel. Ők majd megmutatják, hogy milyen itt valójában. Ez egyszerűen fantasztikus. Fantasztikus. Azt hiszem, jól tettük, hogy nem túrázni mentünk. Tökéletesen egyetértek. Mióta csak megérkeztünk Dél-Kelet-Ázsiába, ilyenről ábrándoztam. Szuper volt és gyönyörű. Az a smaragdzöld víz. Emlékezetes nap volt. Matt és Bria mindössze 2 éjszakát töltött az öbölben, és kénytelenek továbbállni, pedig már megérintette őket annak érintetlen szépsége. Újra csatlakoznak a csoportjukhoz, és a hajóval egy elsőrendű fürdőhelyre mennek, hogy még egy utolsót mártozzanak a halomgöböl titokzatos, smaragdzöld vizében. Ahogy a hajó kifut a kikötőből, szokatlan úszóházak keltik fel Matt és Bria figyelmét. Számomra döbbenetes felfedezés volt, hogy csak így a vízen élhetnek emberek. Ez biztosan nem tartozik a világörökséghez, bár teljesen egyedi jelenség. Azt hiszem, a víz biztosítja a megélhetésüket is, tehát ez a legolcsóbb megoldás számukra. Nem hinném, hogy kellene valamit fizetniük az itt lakásért. Furcsa ez egy ilyen turista központban, mint a halomgöböl. Az úszó település tulajdonképpen a kormány által támogatott kezdeményezés, amellyel a korábban a barlangokban lakó hajós népességnek próbáltak életteret biztosítani. Most ugyanez a kormány gátlástalanul turista látványosságá nyilvánította őket. Vicces, de még a nap is melegebben tűz, amint a hajó Halong Cityhez közeledik. A jó időt kihasználva a legénység horgonyt vet egy csendes, mély vízű részen, és kezdődhet a móka. Ezalatt a szakácsok valóságos tengeri lakomát készítettek elő, nekünk pedig hiányzott Zuan hajójának családias hangulata.
Itt a hajón érezzük igazán, hogy semmi kedvünk visszamenni. Mintha itt lennénk otthon, igen. Az egyetlen kellemetlen dolog az időjárás volt, bár ma már az is jobb. A halomgöböl pedig így is úgy is varázslatos. És az a nagyszerű, hogy ha az ember turistáskodni akar, nyugodtan rábízhatja magát a szervezőkre. Ha pedig arra szottyan kedve, hogy letérjen a kijelölt ösvényről, legszebb álmai is valóra válhatnak. Ez a hely olyan fenségesen gyönyörű, hogy amikor a napfény megcsillan a vízen, az ember egyszerűen megérti, mit jelent az, hogy szépség. Borús időben pedig hihetetlenül, valószerűtlenül titokzatossá válik. Úgyhogy szerintem az időjárás egyáltalán nem befolyásolja az itt szerzett benyomásainkat. Csak el kell jönni és úgy élvezni, ahogy van.